nagyon örültem ennek az anyaszerepnek. Én azt szoktam mondani, amikor megkérdezik, mert nem te vagy az első, hanem szinte mindenki ezt kérdezi tőlem, hogy az Elizabeth nagy sikere után mégis ezt hogyan éltem meg hát a Mozartban is ugye egy fiatal lányt alakítottam. Mindenki olvasta ezt a művet, és mindenki tudhatja, hogy hány éves tulajdonképpen itt Capuletné. El is hangzik a darabban, hogy ő akkor már anya volt, ahány éves akkor a Júlia. Tehát ez egy nagyon fiatal mama. Ha jól emlékszem, akkor 28 éves. De nem biztos, hogy pontosak az adataim, de gyakorlatilag én ezt a saját korommal túl is szárnyaltam. Tehát itt egy nagyon fiatal mamáról van szó. És amikor mindenkinek felhívom a figyelmét, hogy tényleg az eredeti műben is ez így szerepel, akkor ja, tényleg. Tehát egyfelől ez egy megnyugtató érzés, hogy ez így van, másfelől akkor se bánnám, ha ez nem így lenne. Ez egy nagyon jó átmenet lenne nekem szerintem. Ettől függetlenül én nagyon reménykedem abban, hogy még várnak rám, ha nem is Júlia típusú szerepek, mert nem az a karakter vagyok, de nem kifejezetten csak az anya szerepek innentől kezdve. Mégis azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős személyiség, sok erő kell hozzá, sok bölcsesség. Én ezt megpróbálom mind megformálni, természetesen a tanár úr segítségével, de azt el kell, hogy mondjam, hogy kifejezetten jól érzem magam a szerepben. Jó akár, nem úgy szeret, mint rég, a tász éjszakán, a vágya égig ér. Pucéra láttam ott, és jött a kis csibész, de sokszor megkíván, ez így volt, na és kész. Szép voltam rég, tehát nálad is szebb, hát nem csoda, hogy sose lehet másik szeret, de égről égre volt a bárcsada. Egy cetlire írd oda légy szíves, hogy numero 27-esből az 53-tól az 53-tól 56-ig oboa szólam, és akkor azt megnézzük, csak kért számon tőlem. Igazából musicalt vezénylő, musicalt író fülek, vagy olyan zenészek, akik szeretik a musicalt és zeneértő füllel ülnek be az előadásra, azok nagyon, nagyon érdekesnek fogják találni azt, hogy egy kvázi szimfonikus hangzás, egy nagyon modern elektronikus hangzással van összehozva. Dobpadok működnek benne, különböző szintetizátorok, mellette teljes hegedű kórus, fafúvók, részfúvók, ütők, ahogy ez szokott lenni. A musical rajongók, pláne a fiatalabb korosztály pedig egészen biztos vagyok benne, hogy Valentin napra itt 100 számra fogják vásárolni a CD-ket, mert borzasztóan intenzíven érinti meg a szerelmes lelkeket. Bár már eljátszottam a West Side Story Mariáját, és ez is nagyon hasonlít, hiszen a sztori majdnem, hogy ugyanaz, de azért mégis más, mert ez mégiscsak a Rómeó és Júlia. Az így volt. Mert ez egy állarcosnak jár, és én sem tudom, hogy te. Másként fogod a kezed, mint a többi. Másként fogod a kezed, mint a többi. Oda nézz, ami Rómeó, nem becsérjál az idejét. Szép kislány fogod ki a tömegből, figyelik őket rendesen. Ez valami nagy hatánya lesz. Szerelmes voltam a Shakespeare darabba. 1 milliószor elolvastam, és a Pesti Színházban ment, amikor én 15-16 éves voltam, akkor tájt a Valló Péter rendezésében az Alföldi Robi és a Murányi Tünde voltak a Rómeó és Júlia, és azt az előadást láttam körülbelül 60-szor, de nem túlzok, tehát ahányszor csak lehetett, én elmentem és megnéztem, és az egy külön része volt az életemnek, de sose gondoltam arra, hogy én ezt el fogom játszani, egyszerűen csak azért, mert én sokkal inkább zenés darabokban játszottam, és azt gondoltam, hogy ha valakinek eszébe is jutok prózai előadásban, akkor az nem pont a Shakespeare Júliája lesz. Játszottam West Side Storyban Máriát Szolnokon ezelőtt 7 évvel, de hát az is azért egy kicsit más sztori.
Aztán nézzétek meg. Ha meghal, te is élsz velem! Korán veszünk el, korán, nem lehet így, ha másul nincs. Egyek vagyunk, a sírjogány, engem megyünk, a pokolra nincs. Jöjj már el a nézet, nem színházat élet! Sokkal populárisabb, mint amit idáig bármikor énekeltem volna. Egy kicsit másképp kell énekelni, kicsit vissza kell venni abból az erőből vagy emócióból, amit egyébként a rockoperáknál használ az ember, vagy más hangkordozást igényel. Ez egy kicsit új volt, és ez jó, mert mutat egy olyan, tehát azt hiszem, hogy rátaláltam erre a hangra, és mutatok egy olyan hangot magamból, amit még eddig nem. 20 éven már a múlt, és kedvelnek a nők, akarjuk megölelni, és néha meg is öl. Azt kérem, sok asszony szeretett, és senkit igazán. Vadátkot szórtak rám, ha meguntam egy lányhoz hinkesték. Én a kövének hús, még csak testék, a színlelt vágyhoz áll. Rejtett titkot várom. Átkarol, mert 16 sem vagy, a szív dolgairól még nem tudhat sokat. De nekem nincs időm, én látni akarom, nekem is most elég nagyon, éjszakán nappalon, nagyon csókán, nagy éjjel küldvár, más janúra álmom, a rejtett titkot várom. Egy nap új csodára virrat, jön egy lány, ki bíztat. Egy nap jön ki minden adhat, szárnyalást és izzó vágyat. Egy nap el fog tűnni minden, fájó súly a szívem. Eljön útonban, már érzem, ott áll majd a mélységben. Síszól, Egy magunkban voltunk, mostantól már ketten, forró szerelemben. Egy nap megtölt élet, halált hoz az élet, szerelmünknek nem lett véget. Igazi szép slágerek hangzanak föl. Ez a francia ember ugyanis az angol száz musical örökséget, azt ötvözi azzal a fantasztikummal, amit csak a franciák tudnak, a chansonnal. Gilbert Bécaud időnként bele-bele kísért. Aznavour, Charles Aznavour, az örmény francia, egyszerre csak megszólal. Edith Piaf, tehát chansonos, különlegesen izgalmas zene, fantasztikus rokkos, popos beütéssel, és időnként a chansonos csillámok, az értelem, a különleges érzelmesség, ami a franciák sajátja.